Békés Csaba a gasztro és üzleti turizmus kiemelt célpontja a viharsarokban. A nagy gasztronómiai fesztiválok idején nehéz szállást találni, ha valaki nem foglalt időben. Ilyenkor a belvárosban a közlekedés is nehézkes, éppen ezért sokan kedvelik a város külső részén található, ám a fesztivál helyszínekhez közeleső szállásokat. A Panorama Hotel Békés Csabán a Erkölcsy úton helyezkedik el, és a vendégeink valószínűleg ezért is szeretik meg, könnyű megközelíthetősége, megfelelő parkolóval rendelkezünk, 16 szobával, amiben külön kiemelném azt a 2 deluxe szobát, ahol akár a családok, akár az igényesebb vendégeink tudnak kellemesen pihenni. Békés Csaba elsősorban a gasztronómiai turizmusáról híres, és 2 olyan fesztivál van, amiért érdemes Békés Csabára látogatni, a Csabai Kolbászfesztivál és a Csabai Sörfesztivál Csülökparádé. Ebben az időszakban megtelnek a szállodák nem csak Békés Csabán, hanem a környéken is, de nyilván azon vagyunk, és minden szálloda tulajdonos azért dolgozik, hogy nem csak a fesztiválok idején, hanem egyéb időszakokban is jöjjenek hozzánk, nézzék meg az értékeinket. Ebbe betartoznak azok a látványok, amit Békés Csabán van és környékén vannak, és az is, amit kimondottan az üzleti turizmus, tehát aki idejön 1-2 napot tölt el, üzleti céllal látogat Békés Csabára, az keresse fel a szállodánkat, és megfelelőképpen tudjon pihenni. Ebben mi azért talán élen járunk, meg kellemes kis apró wellness részlegünkkel, 2 fajta szaunával, jacuzzival, masszázs lehetőséggel pihenhetnek ezek az üzletemberek, akik minket választanak. A Panorama Hotel családoknak is ideális választás, mert a szállodához tartozó modern, biztonságos játszótéren a kisebbek is kiválóan érezhetik magukat. Fontos az is, hogy tudják a vendégeink, hogy egy megfelelő gasztronómiai háttér várja őket. Az éttermünkben több mint 100 főt tudunk leültetni, és azok a helyi alapanyagokból készített ételek, hagyományos ételek jelennek meg, amik a magyar konyhát jellemzik. Külön felhívom a figyelmet arra, hogy egy kemencés étel kínálatunk van, ami csoportoknak, cégeknek ajánlom, akik egy kellemes jó estét akarnak itt eltölteni. Legyen szó családi vagy céges utazásról, a Panorama Wellness Hotel Békés Csabán szeretettel várja Önöket!